Kaptam a Budapesti Opera, a Nagyoperától, Okás Szilvesztertől egy felkérést az első magyar nyelvű operámra. Úgyhogy ez nekem is egy új témakör lesz. Eddig nem mertem magyarul operát írni, mert mindig attól féltem, hogy úgy fog szólni, mint a Kékszakálú szövege, meg a dallamai, mert ha egy magyar szót hallok, akkor véletlenül benne van a Kékszakálúban, akkor automatikusan rááll a gondolkodás, és az ember vagy szabadulni akar tőle, és az nem jó, vagy beleesik, és az ugyanúgy nem jó. Úgyhogy Krasznahorkaitól választottam az Ellenállás melankóliáját, mint alaptémát. Abból készítettünk librettót, ugyanis Krasznahorkai nyelvezete olyan, amelyik teljesen elüt a Balázs Bélától. Tehát teljesen más világot hoz, mások a ritmusok, mások a szóképek, és ez nekem nagyon segít abban, hogy független tudjak lenni a kékszakálú problémámtól. Ennek a bemutatója 2 év múlva lesz, 23. november-december környékén. Nem találkoztam az életemben még ilyen helyzettel, mint amiben most vagyok. Engem nyom a legjobban talán, mert helyette kell vezényelnem, szóval azért ez nehéz. És mégis az a produkciónak nem az, hogy én vezénylem, hanem ez a helyzet egy más szintre kerül így tényleg mindenki, ami egy betegség kapcsán ilyet nehéz mondani, de mégis valami plusz emelkedettséget ad az egész produkciónak, meg a csapatnak. Ha Jóisten úgy rendezte volna, hogy terveztük, akkor ő vezényelte volna az első 2 vagy 3 előadás, és utána vettem volna én át a darabot. A jelen helyzetben ugye aztán máshogy alakult. Tehát most, hogyha nagyon fatalistán akarom megfogalmazni, akkor azt ki kell mondani, hogy a Péternek agydaganata van, és mindenkiben ott van a druk, hogy élje meg a bemutatót. Egy betegség alatt, hát az élet végességének a kérdése az mindig erősebben merül föl természetszerűen, hiszen egy ilyen betegség az olyan, hogy a végzet körbe járkál ilyenkor. Én magam orvosként végeztem, úgyhogy elég sok ilyet láttam már, meg megéltem. Én magam is hasonlót. Szóval egyszer csak ilyenkor minden, az idő, az emberi találkozások, minden felértékelődik, mert sosem lehet tudni, hogy a dolog meddig tart még. Valami gyökeresen megváltozott. Igen, hát az ő lénye, erről tényleg nehéz beszélni, de én sokat gondolok rá. És olyan különös, ahogy még a próbák elején, meg most is, ha bejön, akkor mindenhez hozzá tud szólni. Szóval az én szerepemhez abszolút hozzá tud szólni. Valószínű azért is, mert ő képzelte el, ő írta meg.
De ez nagyon, tehát az, hogy a prózai részhez is ugyanúgy tud javaslatokat adni például, az nekem nagyon, nagyon, nagyon szép. És nekem fontos az ő jelenléte, de persze tele vagyok én is aggodalommal. Minden egyes alkalommal örülök, amikor itt van. Minden egyes alkalommal örülök, amikor megfoghatom a kezét. Mindig meg szoktam fogni a kezét. Ez nekem egy elképesztő élmény. Péternek az, hogy ez a próba folyamat van, és ez most történik, ez erőt ad. Erőt ad arra, hogy dolgozzon, és a munka az pedig éltet. Úgyhogy ilyen szempontból szerencsés az, hogy ez most történik, és tényleg csak bízni tudok benne, hogy ez ad neki egy olyan pluszt, ami hozzásegíti az egészségügyi állapotának a javulásához. Mindig velünk van, mindig bejön hozzánk, erején felül teljesít, bíztat minket. Hát én nagyon reménykedem benne, és én próbálok neki erőt adni, illetve próbálom az elvárásait teljesíteni, hogy minden rendben menjen ezzel a darabbal. Ez nagyon nagy felelősség rajtunk, nagyon inspirálja az embert, nagyon meg akarunk felelni, nagyon érezzük az egésznek a súlyát. Én a vér szerinti családomból is érintett vagyok, úgyhogy azt látom, hogyha az emberek összefognak a családon belül, és sok energiát mozgatnak meg, és nagyon sok pozitív energia áramlik az adott beteg felé, nem megtagadva a betegséget, hanem elfogadva és beemelve a családi kommunikációba, akkor az nagyon hathatós segítség tud lenni. Az előkészítésben voltak köztünk egyet nem értések, tehát ez egy élő munkakapcsolat, és ebben egy betegség, ez egy terhelő dolog. Ő szeretett volna egy plakátot látni, ehelyett mi egy szórólapot használunk, ami kisebb, odaadjuk a nézőknek is, egy picit máshogy hat, mint ahogy ő szerette volna, és akkor erről vitatkoztunk legutoljára, utána robbant le. Tehát vitában vagyunk, vagy voltunk. Nem tudom, mert ilyenkor persze azt gondolom, hogy jó lett volna mindent úgy csinálni, ahogy ő azt elsőre elképzeli. Most miből állt volna nekem úgy kitalálni, hogy nekem tetszen egy plakát, vagy nem tudom, valahogy többet foglalkozni vele, nem tudom. Hát. Másfél évvel ezelőtt találkoztam ezügyben Péterrel először. Igyekeztem felkészülten érkezni hozzá, mert azért ott volt a borsó szem bennem. Mégiscsak Péter személye azért egy akkora szakmai magúról beszélünk, hogy nem volt stresszmentes a részemről az első találkozás. Szégyen gyalázat, de engem az abszolút szűzként ért ez a darab. Valahogy elkerült a könyv, és elkerült a film is. Úgyhogy, ami tök ciki, de így van. És így aztán nem is értettem azt az elfogódott feszültséget, ami úgy megelőzte, hogy a Krasznahorkai regényből, és mondom, jó. Az alapművet nem ismertem, de a szerzőt viszont igen, tehát Eötvös Pétert viszont igen.
az önmagában elfogadottá teszi az embert, hogyha egy Ötvös Péter operában, sőt egy ősbemutatóra kap felkérést. Péter egy nagyon vizuális alkat, ami a zeneírást illeti, legalábbis amennyire én megismertem. Ez a munkafolyamat, ez gyakorlatilag arról szólt, hogy ő látott a lelki szemei előtt színpadi történéseket, miközben írta a zenét, és ennek a balanszírozásáról szólt az én és az ő munkakapcsolata. Nagyon fontos a szöveg, általában a Péternél mindig. A Barikótól kezdve mindig olyan jó színmattal választ ki regényeket, és amikor abból elkészült a librettó, csak akkor kezdje el komponálni. És olyan, mintha a zene az kísérné ezt az egészet, tehát azért írta így, hogy tragikomédia zenével, mert az egész dramaturgia, a színházi része a dolognak, az hangsúlyosabb talán, mint más operáknál. Érdekes. A Péter ugye színházból jött, ugye tudjuk, Kaposvári évek, stb. És aztán utána az egész világon sok mindent csinált, tehát hogy ő abszolút színházból jött. Ez nem úgy opera, mint egy Aida, vagy egy Tannhäuser, vagy nem tudom én micsoda, ez egy máshogy opera. De szerintem ez a mai élet. Egy-egy szerep személyesen készült. A hangunkra, a habitusunkra, a kinézetünkre, a karakterünkre, amit körülbelül meg tudunk formálni. Valuska Jánosé, aki romlatlanságával az angyaliság jelenlétének bizonyítéka. Ötvös Péterrel először Szerelemről és egyéb démonokról című operában találkoztam, illetve akkor énekeltem először a művét is. Nyilván valamit szeret bennem, illetve valamit lát bennem, hiszen ezt az operát is, ezt a Valuskát, amikor megtudtam, hogy írja, és hogy én fogom alakítani a címszerepet, akkor egyből összehívott egy megbeszélést, külön is az énekesekkel, kikérte a véleményünket, hogy mi ez a hangtartomány, amiben írhatná esetleg a szerepeket, hol érvényesül a legjobban a hangom, milyen magasságokat írhat bele, ezek azért fontos dolgok. Én vagyok az, aki a végén meghal. És igazából nem is én vagyok a főszereplő, de mégis az általa megformált karakter adja meg az egész történetnek azt a felütést, azt a hihetetlen rettegést és borzongást, amit ő maga él át. Ezt tágítjuk ki utána nagy szintérre, ami egészen a közönség velejéig fog hatni. Kisvárosban vagyunk, ugye, ami bárhol lehet Magyarországon belül is, de akár a világban, és hogy ott mik történnek, mit képzelünk bele bizonyos dolgokban, és ez milyen változást, vagy bizonyos embereknek, például ebben a darabban a polgármester asszony, hogyan tudja ezt a javára fordítani, valójában is megtörténhet ez, azt hiszem, meg is történik, ha máshogy nem nyomokban a mostani világban is. És ez nagyon félelmetes, azt kell mondjam.
Szerintem nekünk nagyon előnyös volt az, hogy így a fiatal csapatunk volt, így az alkotócsapat, tehát Bence, én meg Botond. Ez szerintem nagyon jó volt, meg előny volt, mert így nagyon jól tudtunk kommunikálni, és így igazából együtt jól tudtunk kommunikálni Péterrel. És szerintem ez egy nagyon hasznos volt, és jó volt, és nagyon megtisztelő volt találkozni Péterrel, meg egyből így igazából így talált a szó, vagy így tudtunk beszélni a jelmezekről, meg így voltak neki elképzelései, amiket nyilván valamilyen szinten próbáltam azért úgy megláttatni, vagy megmutatni. Péternek szerintem sok elképzelése volt a színpadról, sok kép volt a fejében. Egy térkezelési rendszer az szerintem nem volt, tehát azt gondolom, azt én találtam ki. Úgyhogy sokat beszélgettünk, és igyekeztem beépíteni mindent, amit ő látni szeretett volna, amihez először is meg kellett értenem, hogy ezt miért szeretné látni, és mi az. Terveztem az alapján, ami a fejemben volt, és összecsiszoltuk az elképzeléseinket. Valamilyen szinten az is volt a célunk, hogy realisztikusan, de felnagyítsuk őket. Tehát, hogy mindenkire így ráagadtunk egy-egy formát. Tehát, hogy például Tündének van ez a nagyon harang formája, ami ugye így a vállait megerősíti, és akkor így lejön, hogy egy ilyen erős hatalmi szereplő, a Flaumnének ez a kereksége. Az volt a fő koncepció ezekkel a hatalmas kitömésekkel, meg ezekkel az eltúlzott jelmezekkel, hogy valahogy Valuskának, mint hogyha Valuska szeméből látnánk ezeket az embereket. A fő karakter, a Valuska, az elképesztően nehéz szerep, de olyan, mintha ezt a szerző az ő hangjára írta volna. A Zsolt éneklésében van egy ilyen nagyon szakmailag, egy ilyen nagyon makulátlanság. Az nagyon fontos a karakterben is, hogy van egy ilyen tisztasága a karakternek, egy ilyen a földön 5 centivel a föld fölött járó a karakter, amilyen a Zsolt éneklése is. Amit én gondoltam legelőször erről a szereplőről, hiszen elolvastam a művet is, a Krasznahorkainak a művét, ugye, ami alapján íródott, akkor én azt gondoltam, hogy az lesz a koncepció, vagy az a felfogás, hogy ez a srác az egy autista személyiség. Ő egy elmebeteg személyiség. Kiderült, hogy ez egy tévhit, ugyanis Péter elmagyarázta, hogy ebben a világban ő az egyetlen normális ember. Ide áll. Aztán forogni kezd a nap körül. A természet egyszerű csodái azok, amik Valuskát érdeklik, a bolygók mozgása, a fák növése, egy bálnának a teste, és ez a kívülállóság, ez aztán megfizeti ezt a be nem tagozódottságot, és nem véletlen kerül egy társadalmon kívüli pozícióba. Az, aki nem akar betagozódni, azt el kell zárni. Ugye a Valuska egy élő halottá válik. Tehát amivé alakul ez a város, a társadalom, csak oda tudja. Tehát így éli túl, ha ezt túlélésnek lehet nevezni. Nagyon rövid az idő, hogy egy feltérő élvonalazok egyre próbálkoznak. Beszámolom az első párt. A Krasznahorkai nagyon kiszámíthatatlan mondatokat ír,
És a librettó szerintem ezt az élményt, ezt a kvázi olvasmány élményt, ezt nagyon-nagyon jól és pontosan adaptálta. Ahogy a történet száfonódik, ahogy jelenetek követik egymást, kiszámíthatatlan. Jó, nagyon szépen be is intettem, és nagyon szépen be is játszottak a rezek, rátok meg nem figyeltem, be se léptetek. Nem baj. Kortárs operát énekelni, játszani, az borzasztó nehéz. Úgy mész a kötélen, hogy közben szavalod a verset, de közben még 3 széket dobálsz, és tehát iszonyatosan mindig fontos, hogy azt a hangot, amit majd elkezded, azt hol hallod meg a zenekarban, arra kell figyelni, számolsz magad, hogy mikor kell jönni. Ilyen körülmények között az, hogy te megéld a figurát, hát az nem nagyon lehet, hogy feloldódja a szerepben, mert akkor kész, akkor nincs meg a hangod. Nekem ugye nagyon érdekes volt, hogy filmsnittekben gondolkodik szerintem, és nem abban, hogy jellemfejlődés. Legalábbis nekem ez nagyon nehéz volt, hogy A-tól B-ig, nagyon erős felütéssel indul, amit Flaum név, nagyon erős felütésünk van, és ott a teljes karaktert megszüli, és akkor abból irányulnak jobbra, balra, tehát hogy inkább tehát ebben a vonalat megtalálni, és akkor ugye Bencével sokat beszéltünk erről, és az, hogy ez inkább ilyen érintések, mint a filmnél, snittek. Ez nem, mint a gyerekszülés, hogy a fogantatástól kezdve vele vagyok a darabbal. Amikor elénekel az ember egy Wagnert, vagy egy Strausst, vagy valamit, akkor már előtte 46-an elénekelték. Itt viszont az, hogy mi szüljük meg együtt a darabot, és a Péter ebben nagyon partner volt, hogy ha ez nem úgy működött, akkor ő szívesen változtatta az adott emberre, és ez a legnagyobb csoda, ami történhet. Szóval én ezt egy ilyen karácsonynak élem meg, komolyan mondom. Picit átrendezzük most egyébként majd. Tehát folyamatos mozgás van eddig a pillanatig, amit el akartam jutni, majdnem eljutottunk. Tagadhatatlan, hogy van valami jelen idejű rezgés abban a történetben, ami 89-ben megszólalt az akkori jelenben, és egészen profétikusan a rendszerváltás előtt valami megfékezhetetlen tömegeseményről ír Krasznaorkai, ami aztán kvázi bizonyos értelemben be is következett. Azt gondolom, hogy ez nem is annyira mese. Ez egy lehetséges szituáció. Annyira komoly, csak amennyire az ember meghorzsolja magát, és amennyi figyelmet ennek a horzsolásnak szentel. Hogyha ez a horzsolás súlyos, és odafigyelek rá, és kezelem, akkor gyógyulok belőle. De erre a történetre nem figyelnek oda. És pontosan ez a lényege, hogy apróságokon múlnak fontos, nagy történelmi történések, ami nem kellett volna, hogy úgy essen. A válnát eltüntették, a börtönt dugig tömték.
A havazás az nyugalom. És az, hogy nincs többé hó, nincs többé havazás, az számomra azt is jelenti, hogy nincs többé valódi nyugalom, nincs már az a lassú időtelés, időkezelés, ami egy havazással jár. Sár van, latyak van, és egy istentelen, kegyetlen, kizsákmányoló világ, amiben ha nem tagozódik be az ember, és nem lesz ő is saras, akkor ez a világ őt fogja kitaszítani.